Harmadik Béla magyar király az utolsó képviselője volt azoknak az uralkodóknak, amelynek típusát még első Szent István teremtette meg a keresztény királyság megalapításával. Ezeknek az uralkodóknak a hatalma elsősorban az óriási méretű királyi földbirtokokon alapult, amelyek túlsúlyban voltak az egyházi és a magánföldesúri birtokokhoz képest. Harmadik Béla két fiúgyereket hagyott maga után, akik között apjuk 1196-ban bekövetkező halála után azonnal megindult a viszálykodás a trónért. Végül az idősebb testvér Imre, majd annak fiának és örökösének halála után 1205-ben lett magyar király András, aki a második volt ezzel a keresztnévvel az Árpád-házi uralkodók között. Második András 30 éven át tartó uralkodása alatt a korai keresztény magyar királyságra addig jellemző társadalmi és hatalmi viszonyok teljesen átalakultak. A változást okozó külső körülmények közé tartozik, hogy a Magyar Királyság külpolitikai lehetőségei a 13. század elejére jelentősen javultak, amit az európai hatalmi viszonyok átrendeződése teremtett meg. Nyugaton a német-római császárok és a pápák között több mint 100 éve zajló küzdelemből, az invasztitúra harcból az utóbbiak kerültek ki győztesen, ami után az egyik addig megkérdőjelezhetetlen hatalmi központ, a német-római császárság anarchiába süllyedt. Több száz önálló hercegségre, grófságra, érsekségre, püspökségre és szabadvárosra esett szét. A keresztény Európa központja Róma lett, ahonnan az ellenfél nélkül maradt harmadik Ince pápa az isteni felhatalmazás biztos tudatában parancsolgatott a kontinens uralkodóinak. Tetszése szerint átkozta ki őket, vagy kényszerített rájuk érdekházasságokat. A katolikus egyházfő emellett életre hívta az inkvizíciót, amivel szigorúan fellépett az eretnek mozgalmakkal szemben, és több keresztes hadjáratot is hirdetett. Keleten a másik nagy hatalom, a bizánci császárság is részekre esett szét, aminek közvetlen oka az 1204-es negyedik keresztes hadjárat volt. Az eredetileg Egyiptom elfoglalására induló lovagok ugyanis a zsoldjuk elmaradása miatt Konstantinápoly ellen fordultak, kifosztották a várost, és a lovagsereg vezérei felosztották maguk között a bizánci birodalom területét. A nyugaton és keleten a hatalmi központok megszűnése miatt kialakult bizonytalan állapotokat az 1205-ben trónra kerülő második András magyar király igyekezett az apja által megerősített uralkodói hatalom kiterjesztésére felhasználni. Szinte mániákusan foglalkoztatta például a Magyar Királyságtól északkeleti irányban fekvő Halics megszerzésének gondolata. Rövid ideig már hercegként irányította a belviszályoktól meggyengült orosz részterületet, majd uralkodás alatt még legalább 10-szer indított hadjáratot abba az irányba. A sorozatos próbálkozások ellenére Halics tartós elfoglalása egyszer sem sikerült, viszont jelentős költségeket emésztett fel. Második András terjeszkedő politikájának másik célpontja a Magyar Királyságtól keletre fekvő, az Etelközzel többé-kevésbé azonos, a pogánykunok által lakott Kumánia volt. Ennek a területnek a megszerzését a király viszont rendhagyó módon képzelte el. A terület meghódítását nem a saját hadserege, hanem az 1211-ben Erdély déli részére a Barcaságba telepített német lovagrend végezte volna el. A harcedzett lovagoknak azt ígérte, hogy megtarthatják az általuk fegyverrel megszerzett összes Kárpáton túli területet, ha elismerik őt királyuknak. A lovagok azonban a királyi szándékkal teljesen ellentétesen a kunok fegyveres térítése helyett inkább Dél-Erdélyben rendezkedtek be, és a magyar királytól függetlennek, a pápa alattvalójának tekintették magukat. 1225-ben ezért második András királynak katonai erővel kellett őket kiűznie Magyarországról. A német lovagrend ezt követően a Baltikumban telepedett le, és a pogány letteket és poroszokat legyőzve ott hozott létre önálló államot. Kumánia megszerzéséről második András még így sem mondott le, de katonák helyett keleti irányba inkább domonkos szerzetesek indultak Magyarországról, hogy prédikálva térítsenek. Ezek a missziók sikeresebbek voltak a halicsi hadjáratoknál, mert a kunok hajlandósága a keresztény hit befogadására erősödött a rájuk leselkedő mongol fenyegetés miatt. A megtért kun törzsek miatt az esztergomi érsek a Milkó folyó mellett püspökséget is alapított, ami után második András a kun területeket sajátjának tekintette, és mint uralkodó adóztatta. A király hasonló stratégiát követett a Balkán irányába, ahol a magyar szerzetesek tevékenysége az ortodox keresztények és a bogumil eretnekek megtérítésére irányult.
a szerémségi és a boszniai püspökségek létrehozásának a térítő tevékenység támogatása mellett bizonyára a magyar befolyás erősítése is fontos feladatuk volt. II. András király legnagyobb és legsikertelenebb vállalkozását 1217-ben a Szentföld irányába vezette. Ez volt az 5. keresztes hadjárat, amelyre egyrészt harmadik Ince pápa határozott kérésére, másrészt azért vállalkozott, mert második felesége, Courtney Jolanta, az 1204-ben keresztesek által alapított latin császárság uralkodójának a testvére volt. A dinasztikus kapcsolat kecsegtető körülmény volt, ami II. András keresztény uralkodói becsvágyával együtt elégségesnek bizonyult ahhoz, hogy a nagyszabású és roppant költséges hadjáratot elindítsa. A krónikák viszont nagyon szűkszavúan számolnak be erről az eseményről, aminek az egyszerű oka az, hogy az egyetlen magyar keresztes hadjárat semmiféle eredménnyel nem járt. Külpolitikai célokat szolgáltak II. András király dinasztikus kapcsolatai is, vagyis a más uralkodó családokkal létrejött házasságok. A modern korral ellentétben a középkorban a házasságnak célja volt, és szó sem volt, vagy csak nagyon ritka esetben érzelmekről. A házasság célja mindig a család rangjának, befolyásának és vagyonának növelése volt. II. András ezért mindhárom feleségét tudatosan választotta. Az első felesége Gertrúd, Dalmácia és Horvátország hercegének, valamint Isztria és Krajna grófjának a lánya volt. Második felesége a már említett Courtney Jolanta, bizánci hercegnő, a latin császárság uralkodójának testvére. A harmadik felesége pedig Beatrix, egy észak-itáliai őrgrófnő volt. A király a gyermekeit bolgár, lengyel, német, orosz uralkodókkal házasította össze, amivel a magyar királyságot körülvevő államok uralkodó családjaival akart szorosabb kapcsolatot megalapozni. A kora keresztény Magyarország hagyományos társadalmi és politikai viszonyainak megváltozása, az aktív külpolitika és az uralkodói szemléletmód megváltozásának együttes eredménye. Hogy a hadjárataihoz támogatókat és katonákat szerezzen, II. András szakított azzal a Szent Istváni felfogással, hogy az uralkodónak szükségszerűen az ország legnagyobb földbirtokosának kell lennie. Ehelyett mértéktelen birtokadományozásba kezdett, és a királyi hatalom forrásának, a regálékat, vagyis a különböző jogcímeken a királynak fizetett adókat tekintette, azok beszedését tartotta fontosnak. Az éves királyi bevételek közé tartozott például a kamarahasznának nevezett pénzverési illeték, a sóbányászat bevételei, a vámok és vásárok jövedelmei, valamint a szászok adója. A begyűjtésükről egy új tisztviselő, a tárnokmester gondoskodott. Ekkor hivatalnok szervezet hiányában az volt a gyakorlat, hogy a pénzverést vagy a sókereskedelmet hozzáértő, rendszerint keletről érkező muszlim vagy zsidó kereskedők fix összegért bérbe vették az uralkodótól, és a királyi felhatalmazás alapján a pénzügyi vagy kereskedelmi tevékenységet nagy haszonnal ők folytatták. Ez a megváltozott szemlélet és a királyi birtokok mértéktelen eladományozása okozta végül a kora keresztény magyar társadalom átalakulását. A király nem csak a lakatlan erdőségeket osztotta szét a támogatói, hívei vagy megbékíteni kívánt ellenfelei között, hanem a várispánságok és a királyi udvarházak földjeihez is hozzányúlt, sőt, volt, hogy egész vármegyéket adományozott el. II. András bőkezűsége nem ismert határt. Az adományozás legjobb mértéke a mértéktelenség, állította a király, és így is tett. Egyes feltételezések szerint a nagyra törő álmokat kergető II. András célja az volt, hogy egy nyugat-európaihoz hasonló hűbéri rendszert hozzon létre Magyarországon, ami számára végső soron egy páncélos lovagokból álló ütőképes hadsereget biztosít. Ennek viszont ellentmond az a körülmény, hogy az adományozásokhoz semmilyen jövőbeni hűbéri kötelezettség nem kapcsolódott, vagyis azok feltétel nélkül történtek. Ennek ellenére II. András király hatalmát még bizonyára erősítette ez a helyzet, hiszen hálás, odaadó híveket szerzett, de az utódaiét egyértelműen gyengítette. A 13. századi társadalmi változások egyike, hogy a királyi akaratot eddig képviselő ispánok helyét, szerepét a báróknak nevezett világi előkelők vették át. A bárók olyan főméltóságok voltak, akik II. Andrásnak hála hatalmas kiterjedésű, örökíthető földbirtokkal és országos vagy egy teljes országrészre kiterjedő feladattal rendelkeztek. A királyt személyesen ismerték, tanácsaikkal segítették. Legtekintélyesebbnek közülük a nádor és az országbíró számított,
az előbbit a királyt helyettesítő személynek is tekintették, és mindkettő kiterjedt bírói jogkörrel rendelkezett. Jelentős hatalmuk volt a melléktartományok urainak is, akik gyakorlatilag a király bírói és katonai hatalmát képviselték a rájuk bízott területeken. Ilyen volt a Horvátországot, Dalmáciát, Szlavóniát kormányzó bán és az erdélyi vajda. Rajtuk kívül a bárók közé tartozott a királyi kincstár ügyeivel foglalkozó tárnokmester, a lovászmester, az asztalnokmester, a pohárnokmester, továbbá a gazdagabbá és hatalmasabbá tett megyés és várispánok. A királyi birtokadományozások másik társadalmi következménye, hogy a hadjáratokban vagy más módon érdemeket szerzett királyi szolgáló népek kikerültek az ispánok joghatósága alól. Ezt a kisebb adományokban részesülő szabad társadalmi csoportot királyi szervienseknek nevezték. Ők olyan szabadok voltak, akik közvetlenül a király alá tartoztak, peres ügyeikben a királyi ítélőszék döntött, hadba vonuláskor a király zászlója alatt gyülekeztek, és érdemeikért adómentességet élveztek. A társadalmi változások azonnali politikai következménye az lett, a nagy kiterjedésű, saját, örökíthető földbirtokkal rendelkező bárók önálló politikai tényezővé váltak Magyarországon. Elterjedt gyakorlattá vált például a hatalmaskodás. Ez a magánvagyon növelésének az a módja volt, amikor a bárók a kisebb birtokosok földjét egyszerűen elbitorolták. Egy határvita vagy a tulajdonjog körüli bizonytalanság is alkalmat teremthetett arra, hogy a bárók a katonai fölényüket kihasználva egyszerűen megszerezzenek birtokokat, amelynek tulajdonjogát a befolyásukat kihasználva később törvényesítették. A hatalmaskodások konfliktusokat okozhattak a főúri családok, valamint az egyházi és világi birtokosok között, de leginkább a királyi szervienseket érintette, akik kiszolgáltatott helyzetben voltak, és a földbirtokukkal együtt a kiváltságos helyzetüket, sőt a szabadságukat is elveszíthették. De az is újszerű volt, és valószínűleg II. András által nem várt következménye a birtokadományozásoknak, hogy a bárók a királyi hatalommal szemben is eredményesen tudtak fellépni. Ennek első véres példája, hogy amikor II. András király 1213-ban egy újabb Halicsba tartó hadjáratot vezetett, összeesküvők egy csoportja a pilisi erdőben végzett Gertrúd királynéval és a kíséretével. A hazatérő király azonban csak a lázadók egy részét büntette meg, ami alapján feltételezhető, hogy nem akarta elveszíteni a támaszait, vagyis tartott a báróktól. Az összeesküvők között ott volt az ország nádora, a korábbi szlavón bán Bánk is, aki például a történtek ellenére később sem veszítette el a királykegyét. Ezt az eseményt a 19. században Katona József drámája és Erkel Ferenc operája a jogos nemzeti ellenállás történelmi példájaként jelenítette meg. A féktelen birtokadományozás uralkodói módszerének sok ellenzője akadt, a főurak, a királyi szerviensek, a várjobbágyok és az egyház körében is. Az erősödő elégedetlenkedés hatására II. András 1222-ben egy 31 cikkelyből álló oklevelet adott ki, amelyben elismerte a Magyar Királyság ősi törvényeinek a megsértését, és ígéretet tett a jogszerűbb kormányzásra. Az oklevél leglátványosabb eleme a mindkét oldalán mintát viselő aranyfüggőpecsét, az aranybulla, amiről a dokumentum a nevét is kapta. Az aranybulla megtiltotta egész vármegyék és országos tisztségek örökös jogon történő eladományozását, az országos méltóságok halmozását, valamint a muszlimok és a zsidók szerepvállalását a pénzforgalomban és a kereskedelemben. Az oklevél alapján idegenek csak az országos tanács jóváhagyásával viselhettek tisztségeket, a hatalmukkal visszaélő ispánok pedig elmozdíthatók. A forgalomban lévő ezüst pénzértékét is rögzítették, ami arra utal, hogy II. András uralkodás alatt ezzel is rendszeres visszaélés történt. Az oklevél legtöbb rendelkezése a királyi szerviensek jogainak rögzítésére vonatkozott, emiatt kiváltságlevélként is hivatkoztak rá. A királyi szerviensek a továbbiakban is teljes adómentességet kaptak, birtokaikat szabadon örökíthették, részt vehettek az évenkénti székesfehérvári törvénynapon, és a birtokaikon élő alávetett népek felett ítélkezhettek. A katonai kötelezettségük csak Magyarország határain belül volt érvényes, azon kívül csak Zsolt fejében harcoltak. A szerviensek pereiben csak a király és a nádor ítélkezhetett, és bírósági ítélet nélkül nem lehetett börtönbe zárni őket. Ezek a szerviensekre vonatkozó rendelkezések később a magyar nemesség sarkalatos jogaivá váltak.
Az aranybulla záradéka is fontosnak bizonyult, mert megfogalmazta az ellenállás biztosítékát arra az esetre, ha második András vagy az utódai nem tartanák be az oklevélben foglaltakat. Az ellenállási záradék a későbbi századokban jutott igazán jelentős szerephez, amikor ősi hivatkozási alappá vált az idegen királyokkal, elsősorban a Habsburgokkal szembeni nemesi ellenállás igazolásához. Az aranybulla egykor 7 példányban készült el, de ezek közül egy sem maradt meg az utókor számára. A tartalma hiteles másolatok alapján ismert, a formáját a Magyar Nemzeti Levéltárban őrzött II. András korabeli oklevelek segítségével rekonstruálták. Az aranybullában foglalt ígéretek többségét II. András nem tartotta be, ezért 1231-ben némi változtatással újra kiadta a dokumentumot. A későbbiekben 1267-ben negyedik Béla, majd 1351-ben első Anjou Lajos király erősítette meg azt. A királyi oklevél cikkelyei évszázadokkal később a Verbőci István nádor által összeállított, az 1514-es országgyűlés által elfogadott tripartitumban is kulcsszerepet kaptak. Az 1222-es magyar aranybullát sokan az 1215-ös angol szabadságlevélhez, a Magna Chartához hasonlítják. A tartalmi hasonlóságok mellett, hiszen mindkettő a gyengülő királyi hatalommal és a formálódó nemesség jogaival foglalkozott, azonban vannak köztük különbségek is. Az aranybulla a korabeli Nyugat-Európa politikai tendenciáihoz illeszkedik, a magyarországi rendiség első írásos dokumentuma. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!